Köszöntöm a kedves nézőket, önök a Világunk TV első adását látják. Itt áll mellettem a Világunk 10-es játékosa, Árpád Péter, akit köszöntök ezután is a műsorban, hogy elfogadta a meghívásunkat. Ugye előző héten szombaton vettek részt a Metro Sport kupáján, ahol mondjuk azt, hogy egy könnyebb csoportból sajnos csak a harmadik helyet sikerült elérni. Így utólag, ugye egy hete volt, minden lezajlott, hidegen át tudjuk gondolni a dolgokat. Hogyan tekint a kupára? Hát igazából hiányérzeteim vannak a kupával kapcsolatban. Sokkal jobb teljesítményt vártam a csapattól. Nagyon csalódott vagyok, akkor megmondom őszintén. Az az igazság, hogy úgy gondolom, hogy egy csapatnál, ha nem mindenki azt a célt akarja elérni, amire elmentünk, hogy megnyerjük a kupát, akkor ha csak egy játékos is nem teszi oda magát rendesen, akkor az egész csapat felbomlik, és így ez lehetetlen volt a siker szerintem. Aztán a harmadik meccs után beszélt arról, hogy itt mentális problémák merültek fel, hogy egy-két játékos úgy ment a pályára, hogy mintha a Real Madrid, vagy a Barcelona, vagy a Manchester United-en lépne fel, hogy csúnyán mondva tele volt a gatya. Hogy ez miért jött elő? Igen, azt gondolom, hogy sok játékosnak a fejébe sokkal nagyobb az idegeskedés az ilyen kupákkal kapcsolatban, mint aminek kéne, mert azért egy dolgot tisztázik, ez egy amatőr kupa, itt szerintem minden egyes csapat amatőr, és mindenkinek van esélye a győzelemre. Most ha ők úgy állnak hozzá, hogy ők valamivel kevesebbek, akkor egyszerűen nyilvánvaló a vereség. Sokan mondták azt a kupa után, hogy nagyon kijött a kupán a teljesítményekre, gondolok itt elsősorban, hogy a nyáron csupán nevezzük így gyengébb csapatok ellen léptek önök pályára, illetve talán a 3D3-2 foci az, ahol még nevesebb csapatok ellen sikerült pályára lépni, tehát azt ne vegyük ide, mert teljesen másság, hogy mennyire játszott a kupán nyújtott teljesítményen főszerepet az, hogy a nyáron csak gyengébb csapatok ellen léptek pályára? Igen, hát szerintem benne volt ez is, igazából Dani választhatott volna erősebb ellenfeleket is a felkészülés során, mert szerintem azért ezek a csapatok, akikkel játszottunk, akik úgy mozognak, mint a bóják lennének, szóval sehogy. Szerintem igazából semmilyen felkészülés nem szolgálnak, talán önbizalmat lehet velük szerezni, úgyhogy egy-egy ilyen mérkőzés még belefér, de úgy gondolom, hogy a 10-ből 10 ilyen mérkőzés az egyáltalán nem szolgálta a felkészülésünket, és így szerintem ez nem volt hasznos a csapat számára. Sokkal hasznosabb lett volna, hogyha velünk egy erős, vagy talán erősebb ellenféllel készülünk fel az ilyen kupákra. Hagyjuk a múltat, térjünk át a jelenléget a jövőre. Jövő héten szombaton újra a kupa, a távolodó kupán vesz részt a Világunk csapattal. Itt mennyivel lehet esetleg jobb teljesítményt nyújtani, hiszen tudjuk, hogy a pálya se egy San Siro minőségű, hanem egy nem is tudom, mihez tudnánk hasonlítani ezt a pályát, inkább mondja el ön. Hát egy pusztához hasonlítanám a pályát. Igazából a búzatáblák betakarítása után ilyen állapotú szerintem a mező. Hát, igazából, hogyha még van egy kis szerencsénk, akkor még az eső is esni fog. És mivel nem lehet stoplisba játszani, így ez nagyon, nagyon jó kihatásra lehet a mérkőzések színvonalára. Hát megmondom őszintén, bízok abban, hogy legalább száraz időt kapunk, akkor legalább valamelyest meg lehet állni a pályán, bár így se nagyon, mert fűvön egyszerűen nem lehet teremszívőbe játszani, és ezt nem tudom, hogy ezt a kupán miért nem értik meg. Most ha amatőr kupa, ha nem, ha fölveszek egy stoplist és rálépek valaki lábára, az valóban okozhat sérülést, de szerintem ha elcsúszok és leszakad a térdem, akkor az ugyanúgy sérülés veszélyes. Szóval igazából megmondom őszintén, hogy a távolodó kupák számomra egy kicsit, hogy is mondjam, hát ilyen hiányérzetet hagynak bennem mindig, mert egyáltalán nem olyan a terep, nem megfelelő az ilyen megmérettetésekhez. De ettől függetlenül azt gondolom, hogy a csapat a csoportból biztosan tovább jön, és ha egy-két játékos, akik most a kupán úgy gondolták, hogy ők nem elég jó játékosok ahhoz, hogy esetleg kupát nyerjenek, vagy döntőt játszanak, vagy még tovább jussanak a csoportból, mert láttam a szavazást, és ott igen, meglepő módon tapasztaltam, hogy sokan még a csoportból való kiesést tartották a legesélyesebbnek. Ilyen hozzáállással azt gondolom, hogy fölösleges kiállunk egy kupára. Remélem, hogy ezen változtatnak, és tovább jutunk a csoportból, sőt addig, ameddig el tudunk menni, elmegyünk. Ki lehet a kapus a Tábor utcán megrendezésre kerülő kupában?
Hát azt gondolom, hogy a Farrag Gábor azért tényleg ő kapus. Magabiztosan mozog a kapuba, főleg kiskapura azért szerintem elég jó kapusnak számít. De hogy ő igazából jön a tábori kupára, szerintem az egy nagy talány, nem lehet biztosra venni. De itt van nekünk Dávid, aki ugye mindig lelkes, és mindig a csapat rendelkezésére áll. Valamikor jobban megy neki a védés, valamikor kevésbé. Most a legutóbbi kupán kevésbé, de talán az annak is betudható, hogy nagyon ideges volt, hogy mikor lép pályára. Talán, hogyha egyedüli kapusként érkezik a kerethez, akkor lehet, hogy jobb teljesítményre képes, mert nincs benne az a trükk, hogy most megfeleljen a Gábor után, hogy ő is ugyanúgy védjen. Árpád Péternek szeretnék megköszönni még egyszer, hogy elfogadtam meghívásunkat. Önök a Villagrund TV ma első adását látták, hamarosan újra jelentkezünk a viszontlátásra.